Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, itt vagyunk megint, és ahogy a múlt héten már bejelentettem, újra R5 van mellettünk. Igaz, ez R5 volt már nálunk, csak akkor még egy köröket mentünk, most pedig ugye a második szériában már 2 kört. Itt van mellettem a navigátor Kürti Tomi, akinek nagyon köszönjük, hogy idehozta az autót. Lovász Pali, akit már megismerhettetek a Hyundai pilótájaként, most nem ért rá, de hát a navigátor, aki egyébként az egész csapatot viszi, ami nem picike csapat, mert körülbelül 6 autójuk van, amellett, hogy elég jól ismerek Hyundai-t, mert ugye a jobb oldalról irányítgatja a pilótát, amellett a csapatot is vezeti. Mik az újdonságok? Mert azért nem teljesen ugyanolyan a kocsi, mint amikor legutóbb láttuk. Tomi, azt mutasd be kérlek, hogy mi változott az R5-ön. Változtattunk a hátsó bölcsőn, mert jött egy újabb fejlesztés a Hyundai-tól. Azt beletettük, mert hogy csak azzal tudunk versenyképesek lenni, hogyha mindig a legújabb fejlesztés van a versenyúton belül. Változott ugye ezáltal a hátsó futóm is, meg az első gátlókat is újra hangolták. Ráadásul még egy újabb versenyprogramot is kapott a gép, amivel a F-fel versenyzünk, ugye F-üzemanyaggal, azt jobban el tudja égetni. Optimálisabb volt. Érzitek, hogy ettől változott nyomaték vagy lóerő? Tehát ezt érezni belül? Én lehet, hogy ez pszichológia is, de én érzem benne, hogy szerintem erősebb lett. Nem nagyon, de nyomatékban szerintem hozott rajta. Milyen volt a 2019, hiszen tényleg óriási nagy csapatot építettetek, és azért nagyon jó eredményeket hozott mindenki? Hát melós. Ez a legőszintébb válasz. Ugye van 2 Peugeot, van egy Mitsubishi és van a Hyundai. Óriási szervezés, mindenkinek mindig megmondani, hogy ki mikor, hol legyen, milyen gumi, milyen szállás, ki melyik autót szervizeli, ki húzza, hol leszünk utána, hova megyünk, úristen. Nagyon nagy szervezés kell, de imádom, úgyhogy azért ez nem tehet. Ez a lényeg. Igen. Mondjuk ez nem jött át. Igen. Ezekből a mondatokból, de biztos mélyen élvezi. Igen, azt szeretem. Ezt vegyük fel újra. Most mondd, hogy ezt élvezed is, mert fölött látja. Nagyon szeretem. Csabi, melegítettétek az autót, illetve te melegítetted, és ugye most már azért R5-ben mindkettőtöknek van bőven tapasztalata. Most már rengeteget. Nyilván mindenki, illetve én most azt várom, hogy fel tudjuk-e venni a... Majdnem 10 km. Annyira jó, hogy ha elmegy valaki Nordschleife-re versenyezni, míg nem megy mindenki 100 kört, ezek komolyan se veszik. Itt meg van mondjuk 10-valahány kilométer tapasztalat. Ó, nagyon komoly tapasztalat. Jó, rosszak vagytok. Hogy fel tudjuk-e vajon venni a 2019-es, de még nem Evo Skodával a versenyt. Ugye 43-198, ennek az autónak pedig 44-303 volt korábban, tehát gyakorlatilag 1 másodperccel már lejjebb vagytok R5-be. Én nem hegyezném ki ennyire, kicsit átveszem a szót. Igen. Az a baj, hogy már annyiszor vettük észre, hogy akár a pályában is most már azért vannak komoly tapadáskülönbségek, hogy éppen milyen nap után mentünk, ugye a rallycross rendezvény vagy nem rallycross, tehát azt nem tudhatjuk, hogy most épp a pályában benne van. Ez az biztos, mert én szoktam hinni nekik azért, hogy a kocsi jobb. Most azt meglátjuk, hogy ebből mennyit tudunk ki autózni majd. Autóval fog múlni. Azt ne felejtsük el, hogy amikor a Hyundai-jal mentetek, még nem volt rajtprogramozás, most ugye az is lesz, tehát hogy elméletileg valamennyi nyereség lesz a rajtban is egy körön, plusz hát meglátjuk a 2 kört, és ugye ennél az autónál nyilván a 2 kör is fontos, mert érdekel, hogy mit tudtok kihozni belőle. Persze. Most, hogy már VRC-kkel is mentünk 2 körön, és ugye Skodával is. Megnézzük, hát ugye itt a tapadás, ugye, amit mondtam, mindig az a kulcskérdés nyilvánvalóan. Biztos, hogy vezetni ugyanolyan jó lesz, mint az összes R5-öt, amit vezettünk eddig, mert mindegyiket nagyon-nagyon szerettük. És az első benyomása az autónak is, mikor először mentünk vele, már nagyon jó volt. Nyilván a Skodából most már több verziót is vezettünk, de tényleg itt azért kilométerekről van szó, és mégis azért sikerült kihozni, úgyhogy én azt remélem, hogy annál jobb időt megyünk, mint amilyet mentünk vele annó, aztán, hogy most a legújabb Skodához képest hol lesz, ez már tényleg megtippelni se tudom, fogalmam sincs. Éppen hogy áll az autó, milyen sperbeállítás van, vagy diffi, vagy mit tudom én éppen, egyébként, hogy áll. Ha első élményeket felhoztad, emlékszem, hogy nekem ez, ugye mert először Skodával mentünk, aztán a Hyundai-t, nekem ez jobban tetszett először. Na. Úgyhogy lehet, hogy most is így lesz. Kicsit annó könnyebb volt a kezelhetőség. Vezetni azt mondtátok, hogy könnyebb, mindenféle, de hát aztán a Skoda is javult vagy fejlődött, sokat, úgyhogy ezt nem tudom megmondani, hogy mire lesz elég. Majd ahogy adja. Játsszuk le. Látszik a harc először, ugye? Végre. Ez az, hát? A para.
Legyek gonosz, vagy nem? Ahogy te szeretnéd, Jani, hát mennyire, Nem hogyha tudom. van kedved, vagy Nézegeti, nem tudom, mit csinálja, nem tudom. Menjen ő, mert megnézem, hogy működik, és akkor utána. Jó, Úgyis jó. olyan Akkor erőtös menünk. Csabi, még egyet melegítsél mindenképpen, Jó. és akkor utána mehet a történet. Negyediket megtisztelte? Nagy állesztel megyünk, igen. Nagy álleszem megy, igen. Fölkapcsolta a jó édes anyját is. Igen. Mindent. Ott volt egy, szerintem eltortani az órát. Igen, volt egy fölösleges pukkanás. Azt viszont hallom, hogy most leforgatja, mert mindig az volt a baj, hogy nem forgatja le rendesen az erőtöket. Most azért hallom, hogy elforgatja. Igen, az a Jani magyarázott. Igen. Az Jani tanította, hogy el kell forgatni. Most elvette megint. De oda azért 6-dikkal ment be. Mert hát annyi van. 5. nem? Ez 5 fog. Ja, 5, bocs, igen. Na, hölgyel már én Jó vagyok. van. 5 van, bocs, meg kis autóban van 6. Ez tök furcsa egyébként, ez miért ragaszkodtak el Igen, az hogy miért erőtös maradt szabályrendszernél, hogy 5 fok az a tork legyen. Jó, eldött. Na. Az Így- R4-esek akkor Így a logikus, így, Tomi, ezt biztos, hogy azért. Akkor R2-eseket adjuk vissza. Akkor 130 es van. Kapcsolja vissza. Na, halljuk. Az első kör ideje 44,133 ezred, összidő 1 perc 23,666 ezred. Tehát saját magánál 2 tizeddel jobb, és a 23 az pedig negyedik idő, igen, a VRC-k jobbak nála, meg a Fábia. Tehát a helyén maradt, de 2 tizeddel jobb, mint a legutolsó menésen. Szerintem magához képest, hogy túl sokat csúszkál. Én is azt gondolom, hogy nem volt annyira pontos, de majd elmondja. Viszont ilyenkor ott nem állítjuk, hogy te öltözél és menjél rögtön, és majd amikor elmentél, akkor magyaráz. Neked meg ott átadja az infókat. Nekem a balansz nem tetszik. Aha. Nagyon csúszkáltál, nem? Az elejét nagyon tolja befele, és csak úgy tudom elfordítani, hogy visszalépek a gázra, mert akkor meg nagyon megy a hátulja. Na, ti már egymással megbeszéltetek mindent, most hallják a nézők is, hogy mi az élmény. Egyébként 2 tizedet tudtál faragni a Hyundai idejéből, tehát 44,1, de ezzel nem tudtunk megelőzni Skodát. Elmenni lehetne sokkal jobb. Nekem most a balansz valahogy egyáltalán nem stimmelt, mert a kanyar bejáratokon nagyon tolta az elejét, alig bírtam befordítani az autót, és a kanyar közepén is, és csak akkor tudtam elfordulni, ha ráléptem a gázra, mert akkor viszont nagyon jön a hátulja. Nem tudom, ez egyébként direkt így van-e, vagy Egy nem. kicsit úgy szeret vele menni, hogy kicsit lakja a hátulját. Aha, az tök jó, csak lehet, hogy kevésbé ortolós bejárat és kevésbé eldobós kijárat, valahogy az úgy jobb összhangban lenne. Ilyen szempontból most segített, mert nagyon hamar vissza-vissza léptem inkább a gázra, mert akkor legalább kompenzálta, de a bejáratok emiatt nagyon lassúak voltak. És hiába akár fékkel is, hogy próbáltam, mert például a Skodánál fékkel nagyon-nagyon szépen lehet igazítani az autót. Ezzel én azt nem tudtam most megcsinálni. Milyen volt a rajt? Mert ugye most programoztál, nekünk kívülről tetszett. Az egész jó volt, egy picit visszafullad, de nem volt drámai. Úgyhogy relatíve az szerintem
erős átlagosnak nevezhető. Hát akkor nézzük, mit művel János. Úgyhogy egyébként, mint mindig, szuper. Hát és alapvetően erőben azért meg én. nem rossz az autó. Nyomatékban szerintem nagyon jó. Tehát nyomatékban marha jól ott van, mert ahogy visszaérsz ilyen közepes fordulaton a gázra, egyből már szépen rakja, és jön ki a kanyarból, úgyhogy erőben biztos, hogy jó az autó. Egyébként, ha meg ennyire nem érezted jól magadat balansz szempontjából, és még így is tudtál faragni, akkor igen, akkor bizonyára Azért van mondom, benne. van benne, abszolút. Mert hogyha ha meg úgy éreznéd magad, hogy ez jó volt, Tuti. most ő nem forgatta le. Azt figyeltem, hogy végre leforgattál egy R5-öt rendesen. Tök sokszor, tehát végére jó helyen váltottam, mert most a Honda Janinak az 1-es, 2-es szerintem nem volt rendesen megcsinálva. És hogy nagy ALS-en mentek mindketten, olyan hangja van, mint hogyha Nagyon háború lenne. jó megy. Belül ugye ezt nem hallani annyira. De egybe az első kanyaron már egy picit túlcsúsztam menni, arra számítottam, hogy jobban el fog fordulni. Meglátjuk, hogy Jani agresszív stílusa segít nekünk most egy picit is. Én ott ugye bele is... Ott beleöblítettél? Igen, nyilván. Ő csak a végén egy kicsit. Oda ugye sokkal bátrabban szokott bemenni alapvetően, vagy őrült módon, ezért általában a második körben tud javítani, csak nagyon sokszor az első körön. Azért hordanak szét, mert a Csabi pontossága az első körön majdnem minden autóval segít neki, Jani meg oda olyan vadul megy be, hogy a második körre ráhúz egy kicsit, igen. De látszik, mikor elindul a hátulja, már gyönyörűen jön ki a kanyarból. Igen, meg hogy kezelhetően fordul. Túl sokat kell küzdeni, hogy beforduljon. Azt kéne szerintem. De milyen szépen ráhúztatta a rázóra. Muszáj, nincs más. Vedd le az ALS, Csoki. Köszönjük. Az első köridő 43,936 ezred másodperc, az összidő 1 perc 23,413 ezred másodperc. Az nem vészes. Ezzel most már megvertük tehát most már csak egy Fábia idő van előttünk. Mert ugye az 44.048 volt, ez meg 43.9, tehát most már csak a legújabb Skoda van előtte, és még 2 tizedet faragott a te idődből, és a 23.4, és ugyanaz a 2 tized marad meg, tehát a második körötök az meg egyforma volt. Na. De tudja, hogy neki se tetszik a balansz, nem mondom. És így vagyunk akkor 7 tizedre most a legjobb Skodától. Még 130 fokot kéne hűlnie. Akkor vigyük ki. Jani, menj ki vele! Menj arrébb, és csak ne állítsd le, jó? Csak menj arrébb vele, csak ne lőd le, mert vissza kell hűlnie 600 fokot. Megyek még egy kör lassan. Jó. Na, ez is a nézőknek egy nagy tanulság, hogy ilyen versenyautókat nem lehet most már nem csak leállítani se, hanem megállni se velük, hanem kell hűteni, mert ez is olyan terhelés nekik, hogy minden túl melegszik. Mi volt, ami miatt kell hűteni, Tomi? Olaj? Kipufogógáz hőmérséklet. Kipufogógáz hőmérséklet. Hát meg ugye az, hogyha leállítod, akkor az a olaj. Hát azt túl volt, nyilván igen. Csak hogy miért kell gurulás közben, mert ugye ezt a nézők nem biztos, hogy tudják, hogy ilyenkor sokkal jobban hűl mindenben, amikor gurulsz vele, és nem csak megállítod. Hát a versenyen, amikor megyünk rally, vagy a gyorsaságén van, amikor ilyen 1000 hőfok körül van, vagy 1000 Celsius fok körül van a kipufogógáz. Azért az kemény. Alapvetően az jó, csak ugye utána nem véletlen, hogyha odaérsz az időellenőrzőre, gondolom minél gyorsabban akartok tovább menni, hogy nem megállod, a fék, meg ott nem lehet féken állni, meg borzasztó dolgok vannak, mert minden összeég mindennel. És ilyenkor cserélj defektet mondjuk 20 km-es gyorsan. Igen, egy 200 fokos kerékkel, meg fékkel, meg mindennel, igen. Nagyon jó. Nekem egyébként nagyon érdekes valahogy az volt még így az érzés, ami a Skoda után mondjuk az vadi új volt, amit legutoljára próbáltunk, hogy az egy mega brutál, ilyen precíziós műszer volt, ahhoz képest ez egy picit utcai feeling volt, egy nagyon lehellettel, ha meg lehet fogalmazni ezt. Nekünk pont más volt a benyomás, mert ugye mentünk a Dávidnak a Skodájával, és ugye pont azt beszéltük, hogy az olyan
felhasználóbarátabb érezte a Pali, mint ezt. Mert hogy ebben a kormány is nagyon könnyű volt, a váltót szinte el se kellett engedni, a kormányt tudott váltani a szekiváltóval. Ez meg a váltó ezzel behatározott, igen. az tuti. Én a visszajelzésekre gondolok inkább. Hát először is meg kell kövesselek, mert nem arra számítottam, hogy te fogsz jobbat menni, de te mentél jobbat, 43-9, tehát még 2 tizedet tudtál egy körön faragni a Csabi idejéből, és ez a 2 tized maradt 2 körön is, tehát a második körötök szinte ezredre azonos, és így már csak egyetlen Skoda, a legújabb Skoda idő van előtte, mert 1 tizeddel gyorsabb, mint a másodszor, amikor Skodával mentetek, de Csabi azt mondta, hogy valószínűleg te sem leszel boldog. Igen, mert ugye csak azért mentem nála gyorsabbat, mert arra készültem, amit mondott. Ugye én sokkal durvábban bekormányzok, mint ő. Még így is, hogy szólt, még így is az első 3 kanyar az ilyen orrcsúszkálással lett teli. Utána a második körben az a kanyarom sikerült nagyon jó, mert az elején beúsztattam a legelején, és utána álltam a gázon, és akkor inkább lapjával kigyorsítottam. A célkanyarod is ilyen volt, csak szóval. Igen, itt meg kicsit megtolt az erét, és utána még össze tudtam valahogy szedni, de az ugye az a 2 kör tapasztalat, hogy már egyre jobban ráérzel, hogy lehet ezt az egyensúlyt szabályozni. De igen, hogy valamiért nagyon furcsán ortolós, utána ha ilyen elúsztatva mész vele, és úgy padlógáz, akkor nagyon szépen szabályozható, hogyan gyorsítasz ki, de ha valahogy így a 2 között nincs ez a szép átmenet, akkor meg nagyon hirtelen megy el a feneke, és emiatt ilyen az egész ilyen kicsit olyan küzdősebb volt, mint amihez előtt szoktam. Szerintem inkább a Subaru ERC-kkel volt ilyen menni, a másodikkal nekem, hogy ott volt az, hogy eltúrta az orrát, aztán küzdködtem a hátuljával. Amúgy meg iszonyat jó autó, és most így ennyi év után azt mondani, de szerintem is erősebb. Így érzésre, hogy nagyon jól ment. Tehát, a nyomaték az nagyon jól ment. Tehát most hogy igazából szerintem a VRC-hez tudjuk hasonlítani. Igen. Nem éreztem úgy, hogy sokkal gyengébb, mint egy ilyen régi VRC. Persze gyengébb, de ott abban a tartományban még nem pörög el. A tetején már nem megy annyira, de a középső tartományban iszonyatosan jól megy. Tomi, nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad, és fogunk még idén bőven találkozni, hiszen a csapatból majd lopkodjuk még az autókat. Hát de miért? Hát ő ajánlotta föl, hát most na. Mi pedig akkor azonnal átváltunk a Nissanra. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Nissan 350Z, ugye a Nissan... És ebben mi a VS? Troll, János, te nem a racsingba vagy, fiam. Nem. Szóval, hogy nagyon sok Nissannal mentünk, és nem mindig a legjobb időket hozzuk ki belőle. Ez a kommentelőknek nem feltétlenül tetszik annyira, és mégis itt van most a Z-klub elnökének, vezetőjének az autója, aki nagyon-nagyon odafigyelve, nagyon felkészítve hozta nektek, nagyon régóta kontaktban vagyok vele, és ő úgy akarta idehozni, hogy ez nagyon tuti legyen. Privátban elmondta nektek, hogy nyomjátok neki keresztbe, lesz dónát, lesz minden. Ugye nem széria a kocsi, majd azt elmondjuk, hogy mik a változtatások, de az a lényeg, hogy még mindig van, aki bízik bennünk, hogy bennetek, hogy tudunk a Nissanból jót kihozni. Én privát véleményként azt gondolom, hogy a 350Z egy sokkal jobb kocsi, mint a 370Z, mert ez egy amerikai játékszer, és majd itt biztos el leszek küldve mindenhova. Kinek milyen élménye van alapvetően 350Z-vel? Hát én mind a kettőt vezettem, ugye annó még jó rég volt a 350Z, mint tesztautó, aztán 370Z-t is. Hát a 350Z szerintem azért erősebb meg minden, de nem véletlen szerintem, hogy nagyon sokan a 350Z-hez nyúlnak, hogy utána egy tuninggal egy ilyen nagyon jó autót kapjanak meg. Ugye hát ezen is látszik, hogy nagyjából semmi sem széria. Futómű, fék, kipufogórendszer, levegőszűrő, ülés, belső, flokkolt kormány, minden. Ugye mentünk 370Z-vel akár egy adásba is. Kettővel. És ott is nekem az volt a bajom az egyikkel, hogy az alapvetően jó autó lett volna, csak tök más gumik voltak elő meg hátul. Igen. Hát itt nem ez van, itt odafigyelt, felni van odafigyelt futómű és szemiszlik. Igen. Meg szóval ugye a kipörgésgátlóval szoktunk küzdeni, igen, és azt is most elmondta a tulaj, hogy... Mondott egy nagyon nagy tutit. Igen, hogy tudjuk ezt teljesen kiiktatni, és azt is megpróbáljuk. Jó van. Ami az lesz, még nem tudod, hogy a rajt előtt kell egy tónátot csinálni. Aha. Mert az tilt le mindent, akkor villog majd a kijelző, de onnantól lehet menni. Onnan minden megvan? Na hát, reménykedik. Csabi, neked Nissan 350Z. Nem, ugye a 370Z-kkel mentünk sokat, 350Z-vel is biztos annó mentünk. Én egetverő különbséget annó nem véltem felfedezni, hogy őszinte legyek, de
biztos, hogy ez egy nagyon jó összekészített autó, mert tényleg szakértők foglalkoztak vele, az látszik, aki ennek a szerelmese, úgyhogy én továbbra is töretlen kíváncsisággal várom, hogy milyen élményeket fog nyújtani. Emlékszem arra az adásra, ugye, ahol két különböző autót mentünk, és ugyan időben azt hiszem nem álltak nagyon messze egymástól, de mind a kettő egészen más problémáink voltak. Remélem, hogy most ebből így sikerül kihozni tényleg azt, ami vélhetően benne van. Játsszuk le, aztán irány a két kör. Mindenki melegíthet egyet, mert meg kell a kocsit is szokni, meg a szemét nyilván. Menjél, Jani. Nézd meg. Nézd meg. És kimutatod, hogy jó, kikapcsolt. A rutin. A legnagyobb, de tényleg elején hogy fogta, és egyszer csak elengedte, tök menő. A rutin De róka. ez nem kommunikálható hivatalosan, nem? Ez biztos nincs benne a Owner's Manuálban, ugye? Nagyon jó lett a rajt. Tök jó. Figyelj, alig mozdult meg a Kerék Pluszba. Nagyon kis hasznos lett a rajt. Kettesbe. Igen. Nagyon szép hangja van. Nagyon szép hangja van egyébként. Imádom, hogy tudjuk, hogy hol jár a pályán. Tehát nem az van, hogy keresed, hogy hol a villany, várjál? Ja, nem. Kicsit bele kellett öblögetni a kigyorsításokon. Ott azzal nincs baj, hogy a új körön, de hogy itt is, hogy olyan nehezebb, tehát szerintem későn tud csak kigyorsítani, azt nézem. Még nagyon finoman próbál menni Igen, vele. igen, nem akarja elhibázni, hogy elússzon. Ott meg olyan szépen leforog. De hogy nézem, ilyen 2-3-as, Igen. akkor hosszú az áttétel valószínű. Nagyon menő bugyporékoló hangja van. Gyerekek, nekem ez tetszett. Nagyon szép. Nagyon megvolt. Mintha egy autós műsor lenne. Ugye? Olyan, mintha ez egy autó. Igen. Tényleg. Az első kör ideje 48,720 ezred másodperc, az összidő 1 perc 32,90 ezred másodperc. Nem tudom, hol vagyunk. Én mondom neked, hogy a mögöttünk látható Megane RS-ünket megveri két körön. De a 370Z. A 370Z, az kérlek szépen a jobbik is 48,774, ez meg ugye 48,720, Igen. tehát a jobbiknál is jobb egy minimálissal. És két kört azokkal még nem mentünk. De mentünk két kört, és mondom neked, hogy a kétkörös idejük az 32,015, Ez 32,080. 0,80. 90. 0,90, tehát két körön pedig század különbségekkel veszít, de egy körön meg tizeddel nyer. Aha. Na, a jobbik 370Z-nél tizeddel vagy gyorsabb egy körön, és pár századdal vagy lassabb két körön. Aha. Nagyon jól nézett ki, jó hangja volt, imádtuk. Szerintem még nem, valahogy a pálya nem tabar annyira, mert ezzel is ilyen orcsúszkálást Tényleg? produkáltam. Van, nem tudom mi baj van, de valahogy úgy nem az igazi. Tehát, hogy utána már, ha ráléptem a gázra, ugye lehetett vele játszani, nagyon szépen kigyorsítson. Csak nem tudtam úgy befordulni. Ott meg valami kőre rámentem. Mert Ott azt hallottam, de azt hittem, hogy rázó, de nem rázó. rázón volt valami, csak mire észrevettem, hogy már arra fele mentem, próbáltam egy kicsit beleízni, szerintem elrötte azt, kidolgoztuk a követ, és akkor ott most feljebb volt, mint szokott. És akkor azon rámentem, hogy koppant egyet. Igen, azt hallottam. Lassúnak tűnt a váltás az új kör előtt, tehát hogy az a 3-ból 4-ben nekem ott az ilyen hosszú. Hát kettőből nagyon, három, vagy 2-ből 3. Bocsánat, 2-ből 3. Nagyon hosszú, ugye ezeken nem ilyen nagyon rövid váltó van, ez egy klasszikus sportautós mondjuk így. De alapvetően meg stabil, meg úgy minden jó, de úgy nem is annyira nagyon erős, tehát hogy nem az az érzés, hogy most mindenhol nagyon haladsz.
Egy picit az első kerékbe, a tapadásba többet vártam, és akkor még többet lehetne átvinni a kanyarokon, így egy kicsit olyan furcsa, hogy ezzel is vársz arra, hogy valahogy elhozzon az eleje, és utána már ránézsz, már jó, de várni kell. Aha. Csabi, Jó utat. Ja, remélem, hogy csak annyi, hogy még mindig melegednie kell. Hát, igen. És ha össze kéne hasonlítanod 370Z-vel, inkább ezt, vagy inkább azt? Hát ez egy versenyautósabban működik alapvetően. Mert nekem még mindig jobban tetszik. Nekem meg, hogy jobbat is teljesített, nincs miről beszélni. A szürke 370Z az nekem tetszett alapvetően. Ez is egy nagyon jó autó, mondom, remélem, hogy csak annyi, míg a első tengelyt még tovább kéne melegíteni. Rajtban is egyébként egész jól elindult. Pont azt néztük, hogy nagyon jó volt a rajtot. Pont annyit nyitvan csak meg, igen, de amennyit kell. Csabinak meg se pörgött. És nagyon kis kajfer hangja van. Érdekes, belülről ebből kevesebb hallatszik, kintről szebb a hangja. Látod, ő is ilyen. Igen. Azt láttuk nálad is, hogy pont itt az előttük lévő kanyarban, hogy későn tudsz csak kigyorsítani, és várni kell sokat. Picit óvatosabban kéne befele menni, csak az meg ugye nem én vagyok. Igen. Úgyhogy... Az a visszaváltás is ilyen lassú. Igen. Hát a orral ő is ilyen. Várni kell, igen. Az történik, amit mondtok, hogy várni kell a kigyorsítással. Ugye ott is ugye azon a részén én majdnem mindig padlóval átmegyek, ezzel egy kicsit így az elején még elfordul, addig így meg emelet, hogy nincs benne az a nagyon jó érzés, hogy arra megy, amerre. Nem vagy annyira biztonság, vagy úgy érzed, hogy igen, hát nem olyan direkt, mint egy semi-slicker, hogy nagyon odafordul. Ebben nem volt meg. Persze így egy kicsit biztonságosabb a hangolása is, mert így aztán ez, hogy ilyet még nem láttam, hogy tényleg, hogy így kell egy ESP-t kikapcsolni. Első körideje 48,513 ezred másodperc, összidő 1 perc 31,165 ezred másodperc. A két körön egyen is nagyon sokat javult, de kettőn nagyon-nagyon sokat javult. 48,5, 2 tizedet kaptam, utána meg... 2 tized, viszont utána nagyon nagy a különbség, hogy ott majdnem, ott már 9 tized, és azzal nagyon sokat ment előre. Valószínűleg, hogy itt előbbítettem én most az első sikán. Jobb lett. 2 tizeddel jobb lett, tehát hogy most még komolyabban tudtál fejlődni, és ami az igazi változás, hogy két körön, nagyon érdekes, hogy ott 9 tized az előny, és már neked, és nagyon sokkal tudtál előre menni, olyan autókat megfogsz két körön, amik fél másodperccel jobbat mennek nála egy körön. Például a 3-as BMW, az ISF, amik sokkal jobbak nála egy körön mértanilag, és mégis megfogod őket két körön 1-1 tizeddel. Tök érdekes. Erre nagyon nehéz választ adnom igazándiból, hogy miért. Nyilván hasznosítottam azt, amit Jani mondott, hogy csúszik az eleje befele, hogy nem fordul annyira, és nagyon-nagyon finoman próbáltam mindenhova befűzni, és ez egészen tűrhetően működött, inkább türelemmel játszottam, és utána gázzal már nagyon jó ki lehet benne jönni. Igen, ha megvan, utána tök szép. Igen, és akkor próbáltam nagyon erre helyezni a hangsúlyt, valószínűleg ez az, ami működött jobban szerintem. Szóval, hogy két körön miért jobb, azt nem tudom, mert ugye egyenesben azért tényleg úgy megy, de nincs az, hogy... Én itt ezt most előbbítettem pont azért, mert nem volt olyan biztos érzés az eleje. Elfordul. Én csak egy picit visszávettem, de azért úgy benne maradt, és utána egész jó tehát lendületet viszont, hogyha szépen el tudod az elejét fordítani, akkor jól át lehet fűzni a kanyaron, úgyhogy az úgy rendben van. Úgyhogy nekem eddig mindenképpen ez a legjobb ilyen 350-370Z élmény, meg hát akkor köridőben is. Konkrétan egyik legjobb Nissan, nyilván előtte igen. van a GTR, de jó, hogy... hát az más tiszta. A rajtnál ugyan mindkét pilóta veszít valamennyit a váltásnál,
Csabi mégis egy minimálisan előbb éri el a 60-as tempót, egészen pontosan 3,332 ezred másodperc alatt. Az ezt követő pár kanyarban picit korábban fékez, így Jani juttatja előnyhöz. Az egyenesben Janinak már sokkal gyorsabban sikerül a váltás, és a maximális sebességet is eléri 120,2 km/órával. A G értékek érdekesek, ugyanis a maximális gyorsulás 1,38 G, ami jó eredménynek számít, viszont látszik, hogy a gumik nem voltak tökéletesek, hiszen az oldalgyorsulási érték mindössze 0,29 G. Csabi a második körben jelentősen felgyorsul, minden kanyar sebessége körülbelül 5 km/órával gyorsabb. A sikánon is 10 km/órával gyorsabban megy át, és Jani hiába zárkózik, már nem tud nyerni. Srácok, ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Facebook, YouTube, Insta, iratkozzatok fel a csatornára, és jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.